Sziasztok, Forgás Bálint vagyok, és itt vagyok a Líceumban a médiákkal egy Platon Kratev duo koncerten. Gyertek, tartsatok velem! Partért kiáltó víz vagyok, kérlek, magamra hagyjatok. Sziasztok! Szia. Az első kérdésem az lenne, hogy ugye most itt ketten lesztek ma este, és hogy ez a duo formáció ez mennyiben másabb, mennyivel változtatja meg a hangulatot egy egész zenekaros koncerthez képest. Ugye a zenekaros felállás ez egy sokkal hangosabb dolog, sokkal nagyobb amplitúdóval működik. Emiatt én azt szoktam mondani, hogy más irányból, de ugyanoda tekint ez a kettő. Itt sokkal inkább a szövegeken van a hangsúly, van egy monoton, repetitív sodrása, áramlása a daloknak, és annak a hatásmechanizmusával működünk. A zenekarinál pedig sokkal nagyobb íveket jár. Amikor ezeket a dalokat a magányunkban elkezdjük megírni a Gergővel, akkor leginkább, tehát a duo formációban mutatjuk meg leginkább azt a verziót, vagy azt a formáját ezeknek a daloknak, ahogy ezek Igen. megszülettek. Ezek nagyon le vannak csupaszítva, nagyon egyszerű dalok így ebben a formában. A zenekarosnál kicsit jobban kidolgozzuk a témákat, itt direkt az van, hogy nagyon egyszerű zeneileg, és akkor inkább ennek az egésznek, amit mondtam, a repetitív része viszi a hallgatót. És akkor itt így sokkal érzelmesebb, sokkal testközelibb. Itt így Az az ilyen igazság, hogy Intimebb. mi sem a technikásabb témákat játsszuk, tehát nekünk sem kell annyira a gitár témáinkra figyelni, vagy a gitár hangzásainkra figyelni, vagy a nagy énektartományokra figyelni, amiket bejárunk, hanem nagyon monoton az egész, ahogy a Gergő is mondta. Elég egyszerű dolgokat játszunk, elég egyszerű dolgokat éneklünk, és így sokkal inkább egy ilyen meditatív hatása van az egésznek számunkra is, és bízunk benne, hogy a közönség számára. De hát a duóval mélyebbre lehet merülni, ugyanakkor meg nem tudja teljesen kiváltani a zenekarit. Tehát, hogy amikor ott érzi az ember a mellkasában, ahogy dübörögnek a szubok, meg a basszus, azt ezzel nem tudjuk kiváltani. És azért van, aki ezt szereti jobban, van, aki a zenekarit. Nekem előadóként az a jó dolgom van, hogy valahogy így lelkileg mindig azt érzem, hogy most duóba játszunk, most így ehhez van kedvem, és erre hangolódtam rá. De hogyha mondjuk holnap után egy zenekari koncert lenne, akkor mivel egész nap kicsit arra készülök, akkor éppen ahhoz van kedvem. Szóval nem szokott az lenni, hogy bárcsak itt hozzanak játszom. Köszönöm. A második kérdés az új albummal lenne kapcsolatosan a Napkötözővel, hogy ezzel milyen hangulatot szeretetek volna átadni, mi volt az inspiráció? A partért kiáltó lemezünket visszük tovább egyel. Ott a víz volt a központi szimbólum, most pedig a nap lesz, de hát a tűz. A legbelsőbb és legfelsőbb lényegről szól ez a lemez. Azt érzem, hogy mind zeneileg tudtunk egyet csavarni az előző anyaghoz képest, hangszerelésben, gitártémákban, tonális textúrákban, hangszínekben, ötletekben, de ugyanúgy zeneileg is még inkább elléptünk a misztika felé és az emberen túlmutató megtapasztalások felé, még enigmatikusabbak lettek a szövegek, szóval nekem ez alkotóként egy jó belső mérőeszköz, hogy nyilván magunkhoz viszonyítom magunkat, szóval ezt tud torzulni, de belül nekem az a megélésem, hogy az előző lemezt mind szövegileg, mind zeneileg tovább tudtuk vinni egyel, és ez mindig valahogy egy törekvés is nekünk, hogy remélhetőleg majd a következő lemeznél ugyanezt meg tudjuk ugrani. Ugyanakkor nekünk nagyon nehéz sokszor olyan dalokra, a saját dalainkra rátekinteni, mert mi az elmúlt 3 évben mondjuk ezzel az anyaggal foglalkoztunk, és nagyon más perspektívából látjuk ezeket, mint azok, akik majd meghallgatják, amikor ez kikerül így egybe 10 dalként, egy egységként. Szóval lehet, hogy külső szemmel nézve nagyon eltérő lesz, mint a partért kiáltó, de mi alapvetően nem gondoljuk, hogy nagyon más lesz. Egy kicsit megpróbáltuk továbbvinni, továbbfejleszteni azt a hangzásvilágot, de hangulatilag, meg hangszerelési hozzáállásban körülbelül
azt az irányt lőttük be magunknak, mert az a Parktér Kiáltónál azt éreztük, hogy ott megtaláltunk valamit, amit mi kerestünk. A saját stílusunkat lehet ilyet mondani, vagy amiben mi kényelmesen mozgunk, meg örömmel mozgunk. És ezt így, ez ilyen szándékos, hogy így az elemekkel viszitek végig, vagy teljesen random? Teljesen magától jött ez, és nem ilyen szinten volt egy tudatosság benne. Inkább azt mondom, hogy a Parktér Kiáltónál is ez volt, hogy amikor már volt 8-9 dal a lemezről, akkor vettük észre ezt a mintázatot, hogy itt nagyon a víz köré épülnek a szövegek, és akkor utána már volt az viszont egy tudatos rendezőelv volt, hogy hogyan tesszük sorrendbe a dalokat, esetleg még akkor ott is a Csak befelét a lemez cím indító dalát, azt már annak fényébe írtuk meg oda, hogy tudtuk, hogy kell egy felütés az egésznek, ami kicsit egy téma megjelölő dal lesz. És a Napkötözőnél is eléggé hasonló volt, hogy az, hogy ezek a szövegek így a nap körül keringenek, azt is már szerintem már javába a korpusza megvolt a lemeznek, és akkor még a Napkötöző a címadódal született meg így a legvégén. Már miután először lezártuk a lemez anyagát, az azután született meg, de éreztük, hogy ezt oda kell tenni. Azt, hogy most ezután lesz egy lemez, ami mondjuk a szélről szól, ami a formátlanságról, vagy egy, ami a földről, ami az embert jelöli, az anyagvilágát jelöli. El is tudom képzelni, de nem akarok nagyon ráfeszülni, mert szerintem a lényegét veszítenénk el a dolognak, hogy akkor most legyen egy szeles lemezünk, meg legyen egy földes lemezünk. Ugyanakkor meg, hogyha így fog kigurulni, akkor ennek van egy szépsége szerintem, szóval tudatosan az útjába se akarok állni. Köszönöm. Következőben arra szeretnék kérdezni, hogy a Napkötözőben megjelent egy kórus, és hogy ennek egy nagyon misztikus, nagyon szép hangulata volt, és hogy ezt szeretnétek-e továbbvinni, vagy esetleg szimfonikus zenekarral együtt dolgozni, máshol megjelenne ez a téma? Nincsen tudatosan ilyen irányú döntésünk, hogy mi szeretnénk a jövőben még több kórust. Az biztos, hogy nekünk is egy hatalmas élmény volt együtt dolgozni egy kórussal, meg egy kórus zeneszerzővel, vagy hogy hívják ezt a megnevezést. Tompa Ábelból. Szóval nagyon nagy élmény volt, de nincs egy olyan tervünk, hogy akkor most minél több dalban rakjuk bele a jövőben kórust, viszont van már egy élményünk ezzel kapcsolatban, és tudjuk, hogy hova nyúlhatunk, meg ez mekkora munkával, meg körülbelül milyen gyümölcse van egy ilyen munkának, hogyha meg mit ad a mi dalunkhoz. Úgyhogy tehát, hogy én kizárni nem tudom, de alapvetően nincs ilyen eltökéltségünk, hogy mindentől kórusokkal dolgozzunk, vagy pedig szimfonikus zenekarokkal. Az egy nagyon izgalmas elképzelés számomra a jövőben, hogy egyszer halljam ezeket a dalokat, a már megírt dalokat kórusműként, vagy szimfonikus zenekar által előadva, de ez... Úgyhogy abban mi nem vagyunk. Igen, vagy azt gondolom, hogy ez úgymond nem a mi dolgunk, vagy nem a mi feladatunk, én magunkat. Meg nem is a mi kompetenciánk. Nem is a mi kompetenciák, talán ez a legfontosabb. És hogy szóval, hogy én magunkat nem látjuk abban, hogy ami megszokott és nem olyan széles zenei ismereteinket kibővítsük szimfonikus zenekari irányokba. Meg azt is tudom mondani, hogy szerencsére elég sok ötletünk van, és inkább az a kihívás, hogy az a sok ötlet, amink van, az hogy tudjuk mind megvalósítani. És azt gondolom, hogy nyilván izgalmas dolog lehet egy ilyen szimfonikus átirat elkészítése, de az ugyanúgy egy fél évet, egy évet kivenne az életünkből, és minket egyre jobban motivál az, hogy új lemezeken, új dalokon dolgozzunk, szóval inkább ebbe az irányba akarunk menni. A Platon szimfonik az még 20-30 év múlva megvár minket. Hát ezt nagyon várom, nagyon tetszett a Napkötözőben ez a hangulat. Örülök, az amúgy nekem volt egy nagy kedvenc felvételem, a pápa ellátogatott talán Grúziába, és ott egy görög-keleti hagyományból egy mi atyánkot énekelte az egyik görög-keleti ortodox pap, és az tetszett nekem nagyon, és azt éreztem, hogy valahogy ezt a világot, ezt a misztikus légkört szeretnénk mi is így a lemez elejére felütésnek odaadni. Az érdekelne, hogy ugye 23-ban bekerült érettségi tételként az egyik számotok.
és hogy közeledik a költészet napja, és hogy lenne valamilyen üzenetetek a fiataloknak a költészettel kapcsolatban. Hogy ugye ilyennek most ilyen új, ilyen... Igen, itt banális válaszok jutnak az ember eszébe, vagy mondom inkább elperegyből az én eszembe. Nem nehéz ilyenkor olyat mondani, ami ne lenne túl nagy hirtelen. De talán azt mondanám, hogy csak olvasson mindenki nagyon sokat. Én a saját életemben azt látom, hogy az, ami a jó és igényes és sűrű szövegek olvasása az, ami napi szinten így ott tart, a mederbe tart, és a lényeget be tudja mozdítani. És amúgy ahhoz képest, hogy milyen kicsi, kevés lélekszámú nép a magyar, ahhoz képest egy hatalmas szellemi nagyság van, egy nagyon nagy szellemi örökségünk van. És ez igaz mind a múltra visszatekintve, és igaz mind a kortárs magyar irodalomra is. Még akkor is, hogyha társadalmi párbeszéd szintjén most nem ez van a fősodorban, de hihetetlen kincsek vannak a felszín alatt, szóval érdemes ezeket a kincseket kikutatni és olvasni, mert nagyon sokat kaphat és meríthet belőle az ember. Én is mondjak. Esetleg. Nekem talán az jut eszembe, hogy én azt tanácsolnám, hogy ha még egy embert nem fogott meg annyira az olvasás élménye, akkor ne kedvetlen legyen el, csak kutasson, keressen, olvasson bele minél több dologba, és nem kell rosszul éreznie magát, hanem olvassa végig, csak keresse azt, ami egyszer berántja, és egyszer, ami nagyon megszólítja, mert onnantól szerintem, ha egy ilyen első élmény van, onnantól sokkal jobban tudja is, hogy mit keres majd olvasás élményként, másrészt meg talán több minden is tud majd hatni rá onnantól kezdve olvasás élményként. Köszönöm. Nekem ez egy kicsit olyan érdekes, mert én egyáltalán nem szeretek olvasni, meg úgy ilyesmi témákban, de apukám meg pont, hogy igen, neki van 10 000 könyve, és ő is mindig súlykolja belém. Amúgy szerintem nincs olyan ember, aki nem szeret olvasni, hanem olyan ember van, aki még nem találkozott azokkal a könyvekkel, amilyen fajta könyveket szeret olvasni, mert önmagában az olvasás élmény, hogyha ezt a flow élményt elkezdi megtapasztalni az ember, akkor szerintem nincs olyan, aki arra azt mondaná, hogy az nem egy jó élmény. Szerintem csak a kihívás ebbe az, hogy megtalálni a megfelelő könyveket, ahol meg lesz ez a belső robbanás, belső katarzis, hogy te jó ég, hogy itt van az a szöveg, és itt ülök egy szobában, egy lámpa mellett, és teljesen más világokat nyit ki nekem. Szóval még érdemes kutatni a könyvek világát. Hát mondjuk egy vers, amit nem is tudtam, hogy az vers, csak egyik délután az egyik ismerősöm elkezdte felmondani nekem, én meg elkezdtem folytatni, amit ti dolgoztatok fel Kányi Adének az egyik versét. Ez egy kaláka feldolgozás, mi a kaláka feldolgozást dolgoztuk fel. Igen. Ezt nem tudtam. És ahogy ő elkezdte mondani, én folytattam, és rácsodálkoztam, hogy hát teljesen elleneztem a költészetet ilyen módon, és mégis visszaköszönt a ti zenétekben, és nagyon jó élmény volt. Szóval van egy vágtázó halott kémek feldolgozásotok, és hogy abban is ilyen kozmikus magaslatokba emelitek a zenét, és hogy milyen közös filozófiátok van a zenekarral, vagy ilyen életmeglátásotok. Elmondom az elejét, aztán Zsebzsebő, én csak annyit mondanék, hogy ez a zene állapot a kozmikus magaslatokban van, szóval nem emeltük oda, így csak felkúztunk ott. Igazából 2 dalt összegyújtunk, mert azt éreztük, hogy azokból tök jó lenne egy egységet csinálni, és akkor egyszerre 2 dalt is feldolgozunk egyként. Nekem van családi kötődésem, mert édesapám az alapítók között volt a VHK-ban, és emiatt volt bennem egy nagy vágy már régóta, hogy egyszer majd feldolgozzunk egy VHK dalt. hogy kozmikus magasságuk van, alapvetően, hogy ők ezt hogy fogták meg. Szerintem ők sokkal inkább egy ilyen extatikus káoszt teremtettek, ami azáltal tudott hatni az emberek pszichéjére, hogy nagyon-nagyon eltért a korban tapasztalható bármilyen művészeti élménytől. És ez a fajta bátorság, meg ez a fajta lázadás, ez lebontott falakat emberekben.
és nyilván mi nem ugyanabban a korban élünk, nem is ugyanazokat az zenei eszközöket használjuk, de valahol a magunk módján meg mi is azt keressük, hogy lebontsunk falakat emberekben, vagy elsősorban magunkban. És hát örülök, hogyha az a megérzésed, hogy ez nekünk is sikerült a magunk módján. Igazából nekünk csak egy nagy élmény volt ezekkel a dalokkal foglalkozni, és ennyi. És amit még hozzátennék, hogy koncerten is egy óriási energia van abban a dalban, amikor játsszuk, és valahol néha azt érzem, hogy ez nem is a mi energiánk, és hogy ez most akkor így elmenjünk ilyen kozmikus energiákba, azt nem szeretném, de hogy lehet, hogy csak maga a dal viszi tovább azokat, amilyen energiák belekerültek a 80-as, 90-es években. Vagy nem tudom, ezt magyarázza meg valami nálam okosabb ember. Remélem, hogy válaszoltam nagyjából a kérdésre. Most majd május 9-én lesz a lemezbemutatónk a Budapest Parkban, és ott a VHK az 50. színapját ünnepli, így együtt leszünk. Sok VHK-t hallgatok mostában. Én azt látom, hogy nagyon sok a közös metszésbont, meg a közös merítés, amit eddig is említettetek, hogy az ember perspektívából tekint a kozmoszra, és a kozmosz perspektívából tekint az emberre, és hogy ezek a nézőpontváltások ott vannak mindkét zenekarnál. Én annyi különbséget véltem felfedezni gondolatiságban, szellemiségben, hogy és ebben nincsen egy alá-fölé rendelődés, ez csak egy más formavilág. Ugye a VHK-ban sokkal inkább ott van hogyha azt mondom, hogy az előjeleknek a kitevése, hogy ott van egy plusz jel, az életerő, az energia felé, és a cselekvés felé, és ennek a megélése felé, míg mi a szövegekben, gondolatiságban egyre inkább az előjelek elhagyására törekszünk, és úgy nézni a dolgokat, ahogy önmagukban vannak, és kihúzni kicsit a jelentés horizontot a szavak mögül. Sebére tudnék egy kicsit reflektálni, hogy nekem mindenképpen a 17-ek volt a nagy áttörés ebben, vagy ez ilyen megindító az ilyesfajta zenék hallgatásában. Előtte egyáltalán nem volt az ízlésem, és mégis olyan hatással voltatok rám, hogy azóta függő lettem. Gyönyörű. Köszönjük, és örülünk nagyon. Nagyon szépen köszönöm. Mi is köszönjük szépen. Vákumot szitál,